Akkor kezdjük. Hát. Nyugalom. Nem hörög. Egy-kettőre készen leszünk. Csak egy szúnyogcsípés. És drágosebb lesz. Én már áramra sem költök. Péter. Igen, itt vagyok. Indulunk? Persze. Te mit csináltuk, te üljölka? Áramot fejlesztek. Na, ez nem lesz jó, itt azt körül. Mehetünk. Finoman elindultam. Jaj. Valami kontakt. Kontakt. Meg vagyok, most jó? Megvan, kontakt. Szikszalak, félrecsúszom. Mehetünk, doktor úr? Megy? Kezdjük, Péter. Jó, megyek. Ez a gyerek. Leszakadtam tőlük. Megyek! Ez az. Szagoljátok a seggemet, ha? Sárgazékó. Nem számítom dopping nélkül. Ez az, gyerekek. Péter, lassítson. Péter. Nem értek utol. Hegymenet! Nem állok meg. Doktor úr, Párizsi befutón vagyok. Sárgazékó. Papa, mi? Egy szót se értek, kap. Azt mondja a kapa, hogy pályázatot. Értik, hagyja rá, értik. Ja. Ó, írj forgatókönyvet a megadott témákban, és megvalósítjuk az álmod. Tudj meg többet az energiafüggőségről a www.energiafüggők.hu oldalon. Jó?